Szép jó reggelt, sziasztok! Tájföldi utazásunkat Bangkokban zárjuk, úgyhogy most meg is érkeztünk ide a bangkoki reptérre. Várjuk a csomagjainkat, felvesszük, aztán irány ki a város, megyünk a szállásra. Azt még nem tudom, hogy jutunk be, de majd kint körbenézek, aztán kitaláljuk. Szóval tartsatok velünk Bangkokban is! Végül is a repülőtéri vonatot választottuk, hogy bejussunk a városba, és szerintem nem döntöttünk rosszul. Igazi káosz van itt az utakon, szóval szerintem nagyjából fél óra alatt benn voltunk itt a Makassan állomáson. Ja. Krabi nagy szerencsénk volt, nagyon szép idő volt végig, esős évszak ellenére, itt most megerett az eső, úgyhogy behúzódtunk ide egy pláza aljába, viszont akkor így néhány szót Bangkokról. Ugye Bangkok Tájföld fővárosa és egyben a legnagyobb városa. A Chao Phraya folyó szeli ketté, és a Thai-öböl közelében fekszik. Lakossága nagyjából 8 millió fő, agglomerációval nagyjából a duplája, szóval 16 millió, tehát egy igazi ázsiai metropolis. Ez a kormányzati központ, itt van a fő közlekedési csomópontok, és Tájföld alapból a világ egyik leglátogatottabb országa, Bangkok pedig többször is elnyerte a világ leglátogatottabb városa címet, aminek talán ahhoz is köze van, hogy ugye általában ide futnak be nemzetközi repülőjáratok, szóval egy-két éjszakát mindenképpen eltölt itt a turista, és akkor innen mennek szét a különböző tartományokba, szigetekre, Tájföld szerte. A közúti közlekedés az természetesen kaotikus. Mi a reptéri vonattal jöttünk be, illetve használtuk már a BTS-t is, ez a magas vasúthálózat. Itt láthatjátok, itt fut fönt. Megvárunk, talán majd jön egy. Úgyhogy célszerű szerintem tömegközlekedést használni, BTS-t vagy az MRT-t, a helyi metrót. De majd mi is kitapasztaljuk itt az elkövetkező néhány napban, hogy hogyan célszerű közlekedni. És itt a BTS is. Picit még állunk itt, ha megáll az eső, akkor megnézzük itt az éjszakai piacot, hanem akkor pedig visszamegyünk a hotelbe, ami egyébként itt van. Itt a Terminál 21 pláza fölött van egy hotel, és abban lakunk. Majd megmutatom. Nagyon pöpesz kis hotel. Szóval az eső zuhog, úgyhogy bejöttünk a Terminál 21 pláza 5. szintjén lévő Pier 21 ételudvarba. Elképesztő olcsó árak vannak, viszont fontos, hogy nem tudtak fizetni ott a standoknál, hanem kell venni egy ilyen kártyát, ezt föl kell tölteni, van egy ilyen kis kioszk, és akkor ezzel tudtok fizetni. Nem fogadnak el itt készpénzt, illetve kártyát sem. $30 és 50 baht között van egy főétel. 300-500 forint. Úgyhogy tényleg megérős ide eljönni, és van mindenféle konyha. Úgyhogy most mi is körbenézünk, és válogatunk. Szóval 130 bahtból 3 főétel. 2 sült rizs rákkal, illetve egy zöld körisleves, köriscsirkés leves, tojásos omlettes rizssel.
nincs sok időnk itt Bangkokban, úgyhogy csak a kötelező látnivalókat nézzük meg. Éppen ezért, hogyha Bangkokba jártok, akkor nem maradhat ki a Grand Palace, azaz a királyi palota a megnézendő látnivalók közül, szóval most ezt fogjuk megnézni. Itt a fehér kerítés mögött rejtőzik a királyi palota épület együttese. Így ez a kerítés most elég snasz, de belül állítólag gyönyörű ez a komplexum, amelyet egyébként 1782-ben épített az első király. Az őt követő királyok fokozatosan bővítették, úgyhogy most megnézzük. Egyébként már nem itt lakik a király, tehát ezt csak hivatalos ceremóniák alkalmával használják. Azzal tisztában voltam, hogy vállat és térdet eltakaró ruhában lehet csak bemenni a palotában, de hát Tájföldön ki az, aki hosszú nadrágot hoz. Szóval itt elkaptak az árusok, és ezt nézzétek, micsoda elefántos nadrágot kaptam. 200-ba tér. Szóval most bemegyünk a palotába és körbenézünk. Királyi palota területén található a Wat Phra Kaew, azaz a Smaragd Buddha temploma, és ebben a templomban található meg a kis ülő Smaragd Buddha, amely 66 cm-es és zöld féldrágakörből készült. Megpróbálunk bemenni a tömegbe és megnézni. Fotózni sajnos nem lehet benne, de talán látszik itt a képen, bár én ezen kis képernyőn nem látom, ott ül fönt a Smaragd Buddha, meditáló ülő pozícióban. De érdekes installáció. A királyi palota közelében van egy ételudvar, itt a Chao Phraya folyó partján, picit leültünk pihenni, és a
palotától nem messze van a Wat Po, a fekvő Buddha temploma, illetve itt a folyó túloldalán van a Wat Arun, azt is megnézzük. A palotára elment nagyjából 2 óránk, szóval ez egy egész napos program, de szerintem érdemes akkor így egyben letudni ezeket a templomlátogatásokat. És szerencsére az időjárás is kegyes hozzánk, az éjszakai felhőszakadás után nagyon kellemes idő van, úgyhogy jól esik egy finom ananászlé. És úgy hozta az élet, hogy ránk beszéltek egy tuk-tukos utazást, szóval kipróbáljuk itt a híres bangkoki közlekedést, a tuk-tukot. És mindössze 150 batért, négyünket, elvisz egy 4 állomásos városnézésre, szóval, és mindenhol megvár minket, szóval azt gondolom, hogy 1500 forintért. Mindjárt összenyomtuk. Így most a Wat Po a túra végén lesz, de mindegy. Ezt mindenképpen ki akartam próbálni, szóval most tuk-tukozunk egy jót. Szerintem itt nagyon nem számít a Kressz szabálya. Megyünk, ahol tudunk. Elférünk. Itt is lesz a parkban. A srác nem kiméri a tuk-tukot, a fekvőrendőrön is 60-70-nel szabunk át, meg a kanyarokba is. Szembe megyünk. Ja, és forgalomban szembe. Szóval a sofőrünk kétszeres tuk-tuk bajnok. Ezek szerint van tuk-tuk bajnokság. Nagyon jól nyomja. Láttunk már ülőt, illetve fekvő Buddhát, itt pedig egy nagyon magas álló Buddha van. Fölsétálunk és megnézzük. Szóval itt vagyunk az álló Buddha vállánál. Ott a feje, és innen pedig a kilátása Buddha vállától. És akkor itt van teljes pompájában az álló Buddha. Az előbb ott voltunk fönt a vállánál, most pedig lejöttünk ide, szemből is megnézzük. Hát, a száguldásnak csúnya vége lett, elütöttünk egy robogós hölgyet, szóval most itt várunk a kereszteződésbe. Már itt félrehúztuk a tuk-tukot, félrejött. Itt van már a rendőrség is. Talán nem sérült meg súlyosabban. Oldalról jött belénk, úgyhogy valószínű a lába sérült meg, így súrolta a tuk-tukot. Viszont meg sokkot kapott mindenki, szóval ez nem hiányzott. Rendőr azóta már ideért, vagy jött, viszont a mentő még nem jött. Hát tényleg reméljük, hogy nem történt komolyabb baj a hölgynek. Ahogy kanyarodtunk jobbra, még mellettünk jött jobb oldalt, és elsodortuk. És most jön a mentő, ha jól hallom és látom, úgyhogy megérkeztek ők is. Mondjuk eltelt egy jó 20 perc. Szóval a lány a mentőben, a sofőrünk pedig sokkot kapott, úgyhogy annyit tudott mondani, hogy majd jön értünk egy másik tuk-tuk. Persze nem, akkor megoldjuk, visszamegyünk majd máshogyan, de picit még várunk itt.
Azért a tanulság az, hogyha robogot béreltek, nagyon figyeljetek oda, mert megy mindenki, mint a messzes. Keresztül kasul jobbra-balra, szóval nem egy életbiztosítás itt közlekedni. Útukodás véget ért, visszaértünk a Vádpóhoz, bemegyünk és megnézzük. Végig halálfélelemben voltunk már itt a baleset után, szóval szerintem maradunk a tömegközlekedésnél. Illetve az is valószínű, hogy nem fogok autót bérelni bankokba. Robogót meg pláne. Fú! Ő itt a Fekvő Buddha. És egyébként 15 méter magas és 48 méter hosszú, és Tájföld egyik legnagyobb Buddha szobra. Maga a szobor magja tégla, amit gipsszel formáztak meg utána, és arannyal bevonták. És még kis párnája is van itt a feje alatt. Üvegmozaikokkal van kirakva a fejpárnája. Sajnos olyan nagy, hogy nem is fér bele itt a videóba, de majd azért itt végig megyünk a 48 méteren. És maga a templom is gyönyörűen van díszítve. Nézzétek! A mennyezetig. Úgyhogy a Fekvő Buddha egy nagyon gyönyörű helyen pihen. És ha az oszlopok között végigjöttök a 46 méteren, akkor elértek a kis talpához, amik 3 méter magasak és 4,5 méter hosszúak. Buddha nagy lábon él. Talán innen látszik, aha, na innen talán végig tudom mutatni. Szóval itt nyúlik el a Fekvő Buddha. Monumentális. És ezt a vatot, azaz a templomot, illetve a Fekvő Buddhát 1832-ben építette harmadik Ráma király, szóval azóta itt fekszik Buddha a jobb oldalán. Azt gondolom, hogy a Ráma királyoknak azért nincs köze a margarinhoz, vagy hát nem tudom, lehet, hogy innen származik a margarin. Vádpótól visszafele megálltunk picit kikapcsolódni, levezetni a karambol miatti stressz, szóval most itt vagyunk a Lumpini Parkban, ami a bangkokiak egyik kedvenc relaxációs helyszíne. Lehet itt kocogni, napközben biciklizni, van itt egy kis mesterséges tó, ahol lehet csónakázni, vízibiciklizni, és elvileg vannak itt varánuszok is. Azért keresünk párat, megnézzük. Jaj! Élő varánusszal még nem találkoztunk, de a szobrát azt megtaláltuk. Bár igazából krabén már találkoztunk vele, úgyhogy nem veszítettünk semmit. És mondtam, hogy nem látunk élő varánuszt, hát itt volt a fejünk fölött.
itt a fán. Illetve, ha jól látom, bizony, a bácsi kihívja nekünk. Hú, mekkora. Nem kicsi. Aha. Szóval aki jöttök ide, azért nagy valószínűséggel találkoztok velük. Ez pedig már itt a Csatucsak hétvégi piac, a világ legnagyobb hétvégi piaca, és mint a nevéből is kiderül, hétvégén van nyitva. Több mint 15 000 stand található a piac területén, napi akár 200 000 ember is látogatja, és itt minden kapható. Étel, ital, ruházat, könyvek, bútorok, kisállatok, és a kisállatokról jut eszembe. Állítólag ez a védett állatfajok illegális kereskedelmének központja, szóval lehet, hogy látunk olyat is. Itt van ilyen 7-Eleven-es póló, egy ilyet biztos, hogy beújítottak, klasszikus. If it ain't moolah, we cannot discuss it. Her name ain't Erica, she finna bust it. Her name ain't Mega, but yeah, she a stallion. The way that we dressin' ran out of Italian. New chain bustin', peep the medallion. Pull your own troubles out by the gallon. Her name ain't Lotta, but she from the south. Her name ain't Ruby, she got a big mouth. Putting it in, she sticking it out. Putting it in, she sticking it out. She like salsa, one in a hole, just like a golfer. If you ain't leeching, what can you offer? Ain't got it, they just be talking. Ain't got it, they just be talking. They gon' tell you what you wanna hear. Yeah, put you in a nice pair. Best if you don't listen. All this shit from me, I'm making her wet. It's double line, they know we the set. They know we up next, that's why they upset. És Japánban már voltunk kapibarás kávézó. Itt a Csatucsak piacon a nagy épületben van kutyás kávézó. A gyerekek egyből megörültek, szóval muszáj volt bejönnünk. The records you gave us your last, you should've just kept it. Eyes on me as soon as I step in, the eye on me. You know what I'm reppin', it's eyes so yeah, you know what we dressin'. Our blessings is coming, they know that we destined. Like it or love it, they know how we coming. Just send us the budget, send us the budget. She wanna suck in my hands on weed, she tell me don't touch it. What you doing? We bringing them vibes, they know we don't force it. Tell them don't rush us, don't rush us at all. Hate us or love us, it really don't matter. Ain't holding no grudges. Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then you bugging. Damn fat, you know I'ma hug it. Lows by the truck, up the budget, cashing it in. Damn I'm a bucket. OD, you know I overdoes it. If it ain't moolah, we cannot discuss it. Her name ain't Erica, she finna bust it. She want me to touch it, I'm making her cream. Like she a Russian, she for the team. She bring her cousins, I'm bringing my brothers. Now it's a scene and we all for bean. Like it or love it, I had to just dub it. Ain't no in between, no in between. She for the streets, feeling so geek. She for the streets, feeling so geek. Like it or love it, they know how we coming. Just send us the budget. Piac hatalmas, több zónából áll, úgyhogy jó néhány órát el lehet itt tölteni és nézegetni, vásárolgatni ezt-azt. Ha nem is egész napos, de azért egy jó félnapos program, ha eljöttök ide. És a vége szerintem itt is az lesz, hogy plusz egy bőröndel megyünk haza. Szerintem van otthon már egy tucat bőröndünk. De ja, el lehet itt nézegetni, meg pénzt költeni, és egész jó árak vannak, szóval tényleg tutik is se. 10 000 forintért egy eredeti Jordan cipő? Viccelsz, bolondozol? Viszont addig kameráztam, hogy többeket elvesztettem. És ide jöttünk a piacnak a kisállatos részére. Itt is van ilyen állatsimogató, tengeri malacok, cicák, kiskutyák. Nyuszit és tengeri malacok újra. Szóval a piacnak ezen a részén kisállatokat, illetve
felszereléseket tudtok venni. A kis házi kedvenceiteknek. Tudtok venni bohóchalat is. Szép ez a vitorlás. Ebben a kis állatboltban tudtok venni a kutyátoknak, macskátoknak Dior övtáskát, illetve napszemüveget. Wow! Ezek olyan harci kutyáknak néznek ki. Micsoda aranyag körülbelül van, apám. Ezek nem szarra gurigáznak. Mi vagy a cuki itt fönt? Hát szia! Hát szia! Hogy csak ott pihensz? Eldessem. Hogy mik ezek is makik? Ezen az állatpiacos részen aztán tényleg mindenféle állat van. És szerintem pult alul érdekes dolgokat is elő tudnának venni, ha éppen egy királykobra kell, vagy egy zöld-fekete bamba, ugye? És így délután fél egyre azért megérkezett a tömeg is, kezd benépesülni. Jókor rájöttünk, hogy tudjunk kényelmesen nézegetni. Ilyen csirkét nem eszel? Kérsz? Holnap reggel már utazunk oda, szóval most szerintem visszamegyünk a hotelba, és medencézünk egyet. Nagyon meleg van, nagyon szép idő van, szóval délután ez a program, este még talán picit kinézünk majd a városba. Először úgy volt, hogy elmegyünk egy szuper tetőtéri bárba, illetve medencés helyre, de hát ez a hotelünk medencéje, szóval szerintem fölösleges. Nagyon szuper. És ez sincs alacsonyan. A Terminál 21 pláza tetején van még a hotel, és annak az 5. szintjén van, szóval szerintem ez is a 14.-15. emelet. Hellóka! Nem baj, melegbe jó ez. Oda néz, hogy mennek a kis minimókusok. De hogy ér rá? Nézd meg, nekem eddig ér, elvileg 145-ször. Legalább egy hát akkor nem 145. És természetesen van rooftop bar is, saunapark, jacuzzi, konditerem, szóval nem rossz hely. Oda kültőri jacuzzi. Ez az utca pedig, tök jó. Ez az utca pedig Bangkok egyik ikonikus utcája, ez a Soi Cowboy. Gogóbárlok, nightclubok egymás egy hátán. Az első bárt egy amerikai úriember alapította az 1970-es években, azóta pedig itt egymás egy hátán vannak a... Ups! Az éjszakai bárok. Szóval nyilván nem egy gyerekes program, mi csak így keresztül sétálunk rajta, de ha egyedül vagy párba jöttök, azért itt is körbe lehet nézni. Itt vagyunk kint a bangkoki reptéren, és sajnos rossz irányba indulunk haza. Hát még jó lett volna egy-két hét, de sajnos az utazás véget ér. Nem fogok nagy monológot mondani.
Tájföld az Tájföld. A mosoly országa, ez tényleg így van, és nem véletlenül a világ egyik leglátogatottabb turista célpontja. Krabiról már beszéltem, egy csoda, főleg a szigetei, valami elképesztő látvány. Bangkok pedig egy igazi ázsiai nagyváros, és jó esetben úgyis találkozik vele mindenki, aki Tájföldre érkezik, hiszen a repülőjáratok nagy része ide jön. Bármi, ugye Phuketre érkeztünk, és onnan jöttünk át ide, de viszont innen megyünk haza, szóval Bangkokot általában be kell iktatni. Alapvetően itt is heteket el lehetne tölteni Bangkokban, annyi minden látnivaló van. Sok időnk nem volt, 2,5 nap, de nyilván gyerekekkel nem is tudtunk úgy mozogni, szóval picit lájtosabbra vettük azért ezeket a városnéző túrákat. Nyilván, ha valaki jobban bírja, vagy egyedül, vagy ketten vannak, akkor azért még több mindent meg lehet nézni ebbe a 2,5 napba. Nekünk ennyi jutott, de nincs ezzel gond. Így is számoltunk. És nem akartam hosszú monológot mondani, nem is fogok, viszont egy fontos dologról szeretnék beszélni, ami így a tuk-tuk balesetünk kapcsán jutott eszembe. Utasbiztosítás. Utasbiztosítás nélkül el nem merjetek indulni sehova. Én is ismerek olyat, aki azt mondja, hogy minek. Úgyse történik semmi. Hát, srácok, bármikor történhet bármi, és eszméletlen összegek mehetnek el egy orvosi, kórházi számlára, szóval utasbiztosítás. Azt gondolom, hogy főleg egy ilyen ázsiai utazás árához képest a biztosítására nem egy nagy összeg, szóval ezen tényleg ne spóroljatok. Aki sokat utazik, az egyébként nézze meg a Magyarországi Nagybanknak a utasbiztosítás ajánlatát. Nekünk egyébként az van, ez évi egyszeri díj, úgy emlékszem, ötünknek talán 40 000 forint évente, és egész évre érvényes, szóval ennél jobb ajánlat nem hiszem, hogy van. Nyilván lehet kötni eseti utazásra is, illetve sok bankkártyához, prémium bankkártyához is jár, az is tök jó megoldás. De mindenképpen kell biztosítás. Na és akkor azt mondtam, hogy nem akarok sokat beszélni, mégis elpofázom itt az időt. Még annyi, a következő utazásunk az őszi szünetben lesz, és elárulom, hogy Maláziát fogjuk megnézni, illetve lesz egy kis Tájföld ismét. Egyébként ezért nem vagyok annyira szomorú most, mert vissza fogunk térni, igaz csak rövid időre. Szóval Malázia, és biztos, hogy megnézzük Malázián belül Borneót, megnézzük a Langkawi-szigetet, onnan egy picit átugrunk Tájföldre, vissza, és persze lesz Kuala Lumpur. Szóval tartsatok majd akkor is velünk, és ha tetszett ez a videó, illetve az eddigi videók, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, lájkoljátok, kövessetek be, ha pedig kérdés van, tegyétek fel alul, ha tudom, megválaszolom. Szóval akkor nincs más hátra, mint hogy sziasztok!